Sziasztok, én Bende vagyok! Üdvözlök mindenkit, mert Toshio! És ez egy World of Tanks videó. Csúsztok, gyerekek! Indulhat a menet! Vettem egy 3-as szintű tankot, teljesen jó. Tier 3-as szintű tank. Az a baj, hogy nem olyan jó. Ó, az igen! M2 Medium az lenne innen az összes közben a legjobb tank, hogyha fullosan fel lenne fejlesztve. Úgyhogy nagyon kiszúrtam az emberekkel, úgyhogy... imádom ezt a mappot. Én is. Én itt mindig hátul maradok védekezni. Én is. Csak az uncsi a nézőknek, úgyhogy most megyek oldalra-jobbra támadni. Az a nézőknek uncsi, hogy 15 percen keresztül csak védünk. Mert én itt már 3 döntetlent is lejátszottam, vagy többet. Úgyhogy lejárt az idő. De tényleg? Pedig az ritka a döntetlen. Ó, emlékszem, itt szereztem az egyik kitüntetésemet, az egyik 4-es rangot. Mert nekem csak olyanom van. Na, szóval nem jelvényt, hanem a kitüntetést, tudod. Akkor én keresnék jó kis helyet. Hát ez nem igaz, és tényleg meccsenként be kell állítani a grafikát. Ott a T1-en. Örülök engem, de mégsem, akkor miért raggolok? Alig van FPS-en. Júj. Van kb. 8 FPS-en, 10. Hú, én ebben mindig bele fogok halni. Te is jössz? Hova? Erre, amerre én. Nem megyek Az arra. uncsi a nézőknek, hogy csak védekezzen, én azért megyek. Vagyis én szerintem, én biztos nem nézném meg azt a videót, ahol csak védekezik az ember. De hogy gondolod? De különben te már feliratkoztál az én csatornámra? Nem tudom. Szerintem nem. Mindegy, majd iratkozz fel gyorsan, mert kéne a feliratkozó nekem. Nekem is. Én már feliratkoztam rád. Tudom, osztálytársam Szabi is. Frosty 42. És még fog szerezni sokat, ha ezeket felrakjuk. Számon nézzük előtt kéne megtalálni. Mindegy! Itt érdekel. Na, megy a Pista hazafelé. Minek fordulok meg? Nem is megyek arra. Még Benne szerintem neked ott a dombon kellett volna menni, ott biztonságosabb, de mindegy. Ja, ott biztonságosabb. Azért jöttem erre. Most ilyen kamikázeketben vagyok. Mondjuk az ez lett volna, hogy csak középen megyek végig. Ott megsoroznak engem, azt vége. Azt nem is haltam. Ajaj, a bázis meg fogják semmisíteni. Ezért kellett volna hátul maradni, védekezni. Miért, te is előre jöttél? Igen. Ho-ho. Hát most megyek is vissza. Ahogy gondolod. Megpróbálom őket feltartóztatni. Hoppá! Találtam egy löveget! Jött ki. Jó, kifogom. Nehogy ezt elcsorják! Mellé lőttem! És meg fog ölni! Vagyis nem ő, de másik. Meghaltál! Ez nagyon epik. Ez epik volt. Itt a PZ1C. Nagyon sem megnézzük. Miért? Nem értem, hogy miért laggol ennyire a videón. Majd lejjebb veszem a felbontását. Júj, lőnek. Ennél közben megcsinálom én a beállításokat, hogyha... Sőt, vágom, jó? Itt is vagyunk. Szerintem megoldottam a problémát, azt majd meglátjuk. Az megöl. Azt mondom, azt meg fog ölni. Nem olyan jó. Nem az volt meg. Ez nagyon elrontottuk ezt a csatát. Na nem volt.
Mindenki megy össze-vissza. Jó, nekem jó volt, vicces volt. Na mindegy. Kövi részig, sziasztok!